Ó. Megmutatni, amit elromlott a Minecraft. Igen! Nem tudom milyenek a pályák, de szerintem nagyon rosszak. Jézus, azt se látni, hogy milyenben vagyok most. Jó, majd kijavul, remélem. Úristen, nézd Alexa. Visszajött. Hú, de hangos. Úristen, azt hittem már szurválva vagyok. Survival. Kicsit. Belettem a survival. Mondom, hogy survival. Ugyan is mondom. Survival. Na, és most egy olyan házzal készültem nektek, hogy egy fában lenne. Én is úgy csinálok egy jó. Mert én egy ilyen jó házat csináltam nemrég. Ennyire lassan. Olyan nagy, hogy De ilyen szarom van. visszament a Minecrafthoz, jó. Tudom. Hogy? Azt nem tudom, viszont azt tudom, hogy visszament. Tudod, nem tudod. Ó, basszus. Na, Csak és- lehet, tudunk kapcsolódni egy pillanat. nem, Hát, nem fogunk tudni, nekem egy zöldségünk. De az nem. Bocsánat. Ideges vagyok. hát, Ne! Miért nem nyílik? nekem is van ilyen azért. Egyébként, figyeljetek, azért bocsánat, ha lemerülök, mert 3%-on vagyok. Gyerek, ha most nem... Nekem is volt már ilyen, hogy többször nem annyi. Ah, szuper! Nem szuper! De miért? Nekem már volt ilyen 1000-szer. Akkor másikat csináljuk. Legyen mondjuk YouTube a neve. YouTube, peaceful, oké, így pedig 2006. És menjünk is. Miért annyiban született? Nem. Léci, köszi. Na, mint láthatjátok, itt havazik. De jó. Mi a pályának a neve? És mi a száma? Bele kell YouTube és Várjál, 2006. maradjak. Légy, maradjak. Visszamegyek a itt voltak. YouTube, pillanat, gyerekek. Itt vagyunk, most ugyanolyan világba kötöttünk ki. Ott vannak a Aha, kutyák. én is ott vagyok. Bocsánat, csak itt. Nekem 2 kutya van. Nekem is. Nem, nekem 3. Nekem egy. Nekem 4. Nekem egy. 8 éjjeltek van ezeknek a szarok. De nem látom. Azok mik? Azok kutyák. Nyuhi, de éri! Emberek. És meg tudom magamat ölni kreatívba. Hogy? De jó. De hol? Nem mondom el! Jöjjön már vissza. Igen. Teleportálni is tudok. Hozzám például. Igen. De nem mondok többet. De csak nekem van. Igen, külön. Másnap. Más évben. Fly, no Más cliff. Ez nem tudom micsoda. Ja, ez így össze van téve. De mennék. Hát. Igen. Hát, gyerekek. És én nagyon meg fogok dögleni. Tök cuki nyuszi.
Jézus. Mennyi nyúl van ezen a környéken? Tök édik. Gyere ide, kis nyuszikám. Bye bye. Bye-bye. Bye-bye. Hát, még mellett lefogtam. Nem akarom elmenni. Ó, mekkora tó, ezzel lehetnek korcsolyázni. Gyerekek, hát ez nagyon komoly. Maradj már egy kicsit. Na, kell egy csont, és egy bacon. Legyen már Csak egy most kis. ezzel néztek ezt a videót, és azt hiszem, Gyere! Itt meghalt egy nyuszi! Nem tudom ki az, de mert van megvan. Én. Általános biztos. Gyere ide! Jaj, de csúszik egyenlet! Jaj, de csúszik. Na, egy olyan kis házzal készültem nektek, ami a jégen lesz. Katie Fisher, egy kicsit arra mész a Lexa. hát mi Köszönöm. nem a királyja. Nem vagyok királylány, csak hozzám topol. És azt visszállam, hogy egy maradj már. Nem te neked mondom. Ha? Bocsánat. Jaj, már is értelmes. Igen, és akkor... De jól néz ki. Bocsánat, Igen, pont ezt akartam mondani. Hát... Bocsika. csak megérkezett az anyukám is. Na, igen, eddig így vagyok kész. Következő részben fogom majd megmutatni, hogy mi lesz a basszus. Mi lesz a ház alapja és belseje. Úgyhogy akinek tetszett, like iratkozzatok fel, sziasztok!